A húsvét és a hozzá kapcsolódó ünnepek a mozgó ünnepek közé tartoznak. A húsvét egybeesik a tavaszi napi egyenlőség idején tartott termékenységi ünnepekkel, melynek elemei a feltámadás és az újjászületés. Szinte minden népcsoportnál rengeteg szokás kötődik az ünnephez. Húsvét vasárnaphoz nem sok ilyen kapcsolódik, viszont a 18. század végén és a 19. század elején ekkor rendeztek húsvéti bálokat. A lányok és szüleik nem maradtak sokáig, mivel a fiúk már hajnalban érkeztek locsolkodni. Az első locsolót egy szál jácint virággal jutalmazták. Megünneplését már a 3. századtól számolják, azonban csak a 8. századtól terjedt el az, hogy úgy számolják ki húsvét ünnepét, hogy a tavaszi napi egyenlőséget követő első holtölte után első vasárnap és hétfőre esik, ez a vasárnap és a hétfő. Ez mindig március 22 és április 25 között jelenik meg. A húsvéti ünnepek legismertebb hagyománya a locsolkodás, amikor is a férfiak sorra járják a házakat, és különböző versek, énekek kíséretében locsolják meg a lányokat, asszonyokat. A locsolásért cserébe a lányok piros tojást adnak a legényeknek. A húsvéti szertartásokhoz kapcsolódik még az ételek, italok, valamint az állatok megszentelése is. Békés Csabán nagy héten, amikor megkötötték a harangokat, akkor kellett a görögdinnye magját elvetni, hiszen ekkor esett jól a mag, és ekkor keltek jól ki a kis görögdinnyék, illetve nagy héthez kapcsolódik még, hogy Békés Csabán az asszonyok ekkor takarították ki a házaikat, festettek, mázoltak, valamint ebben az időszakban régen nagy alsó szoknyákat hordtak, ezeket is akkor mosták ki, akkor vasalták meg. Valamint nagypéntekhez tartozik még egy hajnali mosdás is. Ilyenkor lementek a patakhoz, illetve kútról vizet húztak, megfürödtek, de ekkor fürdették meg lovaikat is, amit már nagypéntektől kezdve nem is foghattak be. Ezeket a hagyományokat már nem tartják a mai fiatalok, viszont számos olyan népszokás van, ami megmaradt a köztudatban. Különböző szimbólumok köthetők a húsvéthoz, ilyen a tojás, a nyúl, a csibe, a barka és a bárány. Az ételek tekintetében az ünnepi asztalról nem maradhat el a tojás, a sonka és a kocsonya sem.